Tavasz kezdete, a bolgárok ünnepe, óvodapedagógiai napok, soron kívüli testületi ülés, új bölcsőde épül Karcagon. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2022. április 6-án 18 óra 5 perckor. A tavasz kezdete, bolgárok ünnepe, Martenica címmel tavaszköszöntő bolgár ünnepség és táncház volt a Dériné Kulturális Központban. A műsorban felléptek a Mohácsi Busók, a Karcagi Biljana Bolgár Néptánc Együttes és a Dériné Kulturális Központ Pántlika néptáncosai. Major János, a Karcagi Biljana Bolgár Néptánc Együttes vezetője elmondta, egy korábbi rendezvényen ismerkedtek meg a busókkal, és úgy gondolták, idén közösen űzik el a telet és köszöntik a tavaszt. Valóban jelen lesznek a busók Mohácsról, velük nyáróta van szakmai kapcsolatunk, ugyanis a 2021-es Mohácsi Nemzetiségi Néptáncfesztiválon szerepeltünk náluk, mint bolgár néptánc csoport. És eljött a lehetőség, eljött az idő arra, hogy viszonozzuk a meghívást a mai alkalomra, úgyhogy a mai rendezvényre, a Martenica bolgár tavaszköszöntő ünnepségre a Mohácsi Kézműves Alkotóháznak a busó csoportja fog fellépni, rajtuk kívül pedig a Karcagi Dériné Művelődési Központnak a Pántlika Magyar Néptánc csoportja. Egyébként pont egy héttel ezelőtt hasonló formában Debrecenben léptünk fel, ugyanúgy ott a debreceni bolgár nemzetiség önkormányzatnak a meghívásaként úgy szintén Martenica tavaszköszöntő műsorral, és reméljük, hogy azért tényleg itt a járványhelyzetnek a feloldásával több lehetőségünk lesz. Örömmel jelentem be, hogy például a múlt héten kerestek Debrecenből, a debreceni virágkarnevára kaptunk meghívást augusztusban. A bíjanások régi és új táncokat hoztak a gálára, és vannak új tagok is az együttesben, így az utánpótlás is biztosított. Szerencsére a gimnáziumban nagyon aktív és nagyon lelkes fiatalokkal dolgozunk, és azok is, akik mondjuk elkezdtek pár évvel ezelőtt táncolni, próbálják becsábítani a baráti körből a táncra hajlamosokat, akik szeretnének esetleg megismerkedni ezzel a kultúrával, ezekkel a táncokkal. Úgyhogy nem panaszkodom sem a létszámban jelen pillanatban, sem pedig az új tagoknak a létszámával kapcsolatban. Az este során a bíjanások igyekeztek mindent megtenni táncaikkal azért, hogy elűzzék a telet és tavaszt varázsoljanak a közönségnek. Természetesen készültünk meglepetéssel. Novemberben ugye megrendeztük az őszi bolgár kulturális hétvégét, ott nagyon sok új táncot tudtunk bemutatni, és természetesen a régi koreográfiáink közül is kerültek színpadra táncok. A mai alkalommal az őszi bolgár kulturális hétvégéhez képest plusz még két új táncot fogunk hozzátenni. És valóban egy nagy nemzetiségi kavalkád lesz a mai este, mert a mohácsiak, ők horvát sokat táncokat fognak bemutatni, amit tambura zenekar fog kísérni, tehát élő zenével fogják előadni, a pántlika szilárdsági táncokat, mi pedig a Biljana bolgár néptánc együttessel Bulgáriának mindenféle tájegységéből mutatunk be 8 koreográfiát. A Dériné Kulturális Központ pántlika néptáncosai szilárdsági táncokkal érkeztek, tudtuk meg Kis Milántól. Mi szilárdsági táncokkal készültünk, a Dériné Kulturális Központ működtetésével táncolunk mi. Meghívott minket a Biljana Néptánc Együttes. Mi ezt elfogadtuk, és így felkészítőnk Kecskés Gergő volt. Nagyon örültünk a felkérésnek, mivel már nagyon régóta nem léptünk fel így közösen, így hát egy közös program és csapatépítő tevékenységnek foghatjuk ezt fel. A mohácsi busók kereplőikkel igencsak nagy hangzavart keltettek a Dérinében. Vezetőjük Pősze Gábor elmondta, nyáron a Mohácsi Nemzetközi Fesztiválon és a februári busójáráson is találkoztak a karcagiakkal. Régebbi a kapcsolat, mert tavaly nyáron ők már lent voltak Mohácson a Mohácsi Nemzetközi Néptánc Fesztiválon fellépni, illetve vendégeskedtek nálunk idén busójáráskor is, és innen jött az ötlet, hogy akkor mi is egy kicsit elhozzuk ide a busók hangulatát, hisz a Martenica, amit ma itt ünnepelnek, az is egy bolgár tavaszköszöntő ünnep, a busójárás pedig egy tavaszköszöntő, télűző, termékenység varázsló népszokás, és ezért hoztuk el a busókat.
és mivel már ugye most már farsang időszak nincs, ezért nem kint az utcán fogunk busózni, hanem egy színpadi koreográfiát hoztunk el, ahol a busók a sokaclányokkal kiegészülve fognak fellépni a színpadon. Mi több busócsoport tagjaiból állunk, és gyakorlatilag erre az alkalomra jött most össze ez a formáció. Tehát mindig van egy-két tag, aki jön-megy, aki éppen ahogy a munkából el tudják engedni, vagy egyéb családi okokból, de mindenki évek óta táncol különböző mohácsi táncegyüttesekben, és akkor összeülünk ilyenkor egy-két próbára a fellépés előtt, közösen összepróbáljuk a koreográfiát, és nagy szeretettel megyünk akárhova, ahol várnak minket. A csoport élő zenére táncol, ehhez a városban több zenekar működik, így adott a zenekari és a busós utánpótlás is. Minden évben megrendezi a Madarász Imre Egyesített Óvoda az óvodapedagógiai napokat, s most lehetőség lesz arra, hogy ne online módon, hanem személyesen találkozzanak a kollégákkal, tudtuk meg Olyás Ferencné intézményvezetőtől. Nagy hagyománya van az óvodapedagógiai napoknak, amit az elmúlt két évben személyes találkozások nélkül tarthattak meg. Ma személyesen bemutató foglalkozások, előadások keretében találkoznak a szakmai partnereikkel, a társintézményeikkel az óvónők. Az intézményünk, mint a Jász-Nagykun-Szolnok megyei pedagógiai oktatási központ, az oktatási hivatal bázisintézménye, ezen programok keretében szervezi meg, hiszen nem csak a mi intézményünkben, hanem a megyében is a pedagógiai szakmai együtt gondolkodásról szólnak ezek a napok, és így az intézményünkben is áprilisban megkezdődnek a programok. Ebben az évben kiemelt jelentősége van az elmúlt két év fejlesztései kapcsán a digitális kompetenciák fejlesztésének az óvodai csoportokban, a tehetségműhelyekben és az óvodapedagógusok szakmai fejlődésében, fejlesztésében. Április 6-án a Kuthenúti óvodában a mesefeldolgozásra kerül sor, hiszen a mese lételeme az óvodás életkornak a mindennapokban megjelenik, így ott ebben a témában fogunk bemutató foglalkozást tartani. A Táncsis 17-es óvodában évtizedes hagyománya van a logikai műhelynek, így itt is az elmúlt két évben a digitális eszközökre nagyon nagy fókusz helyeződött, és azok használatára. Így itt a kis digitális óvodai robotika kezdeményezései fognak megjelenni olyan eszközökkel, a bíbottal, a tablettel, amelyek már a gyermekeknél a műhelygyakorlat napi gyakorlatában megtalálható. Ezt követően a Zöldfaúti óvodánkba kerül sor az óvodakert bemutatására, hiszen a Zöldfaúti óvoda pályázatot nyújtott be óvodakert kialakítására az infrastruktúrális fejlesztést követően, és ott az elmúlt évben egy nagyon-nagyon szép kis óvodakert alakult ki a gyermekek számára, ahol tudnak tevékenykedni a tavaszi jó idő beköszöntével. Ezt követően április 11-én fog megnyílni a szintén hagyományos Jászdújra kreatív alkotó kiállításunk, amelyre minden óvodából a gyermekek, szülők, óvonénik közösen készítenek újrahasznosított anyagokból játékeszközöket, képeket, amelyeket a gyerekek a mindennapokban tudnak használni. És ez a kiállításunk 11-én nyílik meg, és egészen 21-éig megtekinthető lesz, és a programsorozatot fogja zárni az a szakmai fórum, amelyre nem csak a városunkból, hanem a térségünkből is érkezni fognak nagyon sok óvodapedagógus és érdeklődő, aki a tehetséggondozás iránt érdeklődik, hiszen a Karcag és Térsége Tehetségsegítő Tanács szakmai fórumjának a megszervezésére fog sor kerülni április 13-án. A programsorozatot szakmai fórum zárja, amelyre a térségünkből is érkeznek óvodapedagógusok, akik a tehetséggondozás iránt érdeklődnek. A napokban soron kívüli önkormányzati ülést tartottak a Városházán. A jelenléti ív alapján megállapítom, hogy 9 képviselő megjelent a mai ülésen. Távolmaradását bejelentette Gyurcsak János alpolgármester és Andrássy András képviselő úr. Az ülés határozatképes, azt megnyitom. Tisztelt képviselőtestület, indítványozom, hogy a képviselőtestület a kiküldött meghívóban foglaltaknak megfelelően tárgyalja a mai napirendi pontokat. Kérdezem, hogy van-e valakinek további napirendi ponti javaslata?
Ha nincs, akkor szavazásra teszem fel a napirendeket, aki egyetért a kiküldött meghívóban szereplő napirende pontokkal, kérem jelezze, igen, nem, tartózkodás, egyhangulag került elfogadásra. Tisztelt képviselő testület, javaslom, hogy a második napirendi pontot a Magyarország helyi önkormányzatairól szóló 2011-es törvény alapján zárt ülés keretében tárgyalja meg a képviselő testület, aki ezzel egyetért, kérem kézfeltartásra jelezze, igen, nem, tartózkodott, egyhangulag került elfogadásra. Tisztelt képviselő testület, napirend előtti kérdések feltevésére van lehetőség. Kíván-e élni valaki ezzel? Ha nem, akkor rátérünk a napirendek megtárgyalására. Első napirendi pontunk javaslat a települési támogatások rendszeréről szóló 7/2015 február 27-ei, tehát 2015-ös önkormányzati rendelet módosítására. Tisztelt képviselő testület, az írásos anyagot azt gondolom mindenki készhez vette, és azért is ez a mai soron kívüli testületi ülés, hiszen a 2015-ös önkormányzati rendeletünk március 31-én hatályát veszti, és mindenképpen szükséges a települési támogatások folytatásáról döntenünk, hiszen 2021. március 2022. március 31-én ugye lejár, és ez nagyjából 400 háztartást érint, így mindenképpen szükséges, hogy folyamatos legyen, tehát április 1-től ne essen el senki ezektől a települési támogatásoktól, ezért javaslom, ahogy a határozatban is szerepel, hogy egy évre kerüljön meghosszabbításra a rendeletünk hatálya, így továbbiakban is mindenki meg tudja kapni, megkaphassa azt a települési támogatást, amelyet eddig is megkapott. Vitára bocsájtom a napirendet, kérdés, hozzászólás van ezzel kapcsolatban? Képviselő asszony. Polgármester úr, jegyző úr, tisztelt képviselőtestület, jelenlévők, a Karcagvárosi Önkormányzat Szociális és Egészségügyi Bizottsága napirendi pontot megtárgyalta, és egyhangulag támogatta a rendelet módosítását. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. További kérdés, hozzászólás? Ha nincs, akkor én támogatásra, elfogadásra javaslom, aki ezzel egyetért, kérem jelezze, igen, nem, tartózkodás, egyhangulag került elfogadásra. Kérdezem, hogy van-e valakinek erre az ülésre napirendi ponti javaslata? Amennyiben nincs, akkor köszönöm szépen mindenkinek a mai közreműködést, az aktív közreműködést, köszönöm a televízió nézők figyelmét, további szép napot kívánok mindenkinek, a mai testületi ülést bezárom. A magyar kormány politikájának a középpontjában a családok állnak. Számtalan őket érintő támogatás mellett kiemelt figyelmet fordítanak a munkavilágába a visszatérő szülőkre. A pénzügyminisztérium országos bölcsődefejlesztési programjában újabb 28 település, mintegy 6 milliárd forint támogatásban részesül. A pénzügyminiszter által kiírt bölcsődei fejlesztési programon sikeresen szerepelt önkormányzatunk. Ennek köszönhetően a Vasút úti bölcsőde jelenlegi, elavult állapotban lévő épülete lebontásra kerül, és egy modern bölcsőde fog megépülni a helyén. A megépítéshez az önkormányzat 672 millió forint támogatást kapott. Az új bölcsődében 4 bölcsődei csoport kap helyet a jelenlegi 3 helyett. Ezáltal a 42 férőhely 56 férőhelyre bővül. Kedves nézőink! Napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcagtv.hu weblapon, vagy töltsék le a Karcag Média Centrum applikációnkat az App Store vagy a Google Play áruházból. Viszontlátásra!